vannak gyerekek éppen így csak sejtettem azt, amit a televízióban hallok, hogy a lenyugvó napnak is van. Na mondom, jó, köszönöm szépen, de abból nem vásárolunk, addig csináljuk, amíg lesz valami belőle, jó? De nem értették maguk, meg ez a fele értette, jó? Tehát akkor édeském, így vagyunk. Tehát a zenei anyanyelv, és aztán a tárgyi anyanyelvünkre nem lesz időm, jelképek világa, életpa, világpa, istenpa, tetetlenpa, égigérőpa, napjelkép, fejfákon lévő jelképek, Attila beszél, a Székelykapu 3 világáról Attila beszél, mikor mennek hazafelé, a középső világa miénk, a felső világa, madarak világol, a lélekmadár, ugye, stb. Az alsó világol, a sok gonosz ott fel akar törni, nem sikerül. Tehát mi is a felfelé mutató életpa, világpa, istenpa, tetetlenpa, égigérőpa, napjelkép, naphódcsillagok, termékenység jelkép, estefelé arra gondol az ember. Itt akkor ugye naphó, csillag, lélekmadár, mennyimény, gyönyörű szép jelképek. A magyar népművészetünk nem a minták gyűjteménye, hanem a jelképek egymáshoz simulása, ölelkezése, aki szerelmeteskedése, na megint itt vagyok a gondolatban. Ez az, amit kellene tudni, de ha nem ismerem a tárgyi anyanyelv ABC-t, nem tudok olvasni sem a fejfák faragott felületeiből, sem a Székelykapu kapuzábén megjelenített jelképekből, akkor ő számunkra némán marad. Vagy a súlykolók gyönyörű szép leveléből, amit a legény a lánykának tesz oda, sem a Guzsajludon megjelenő, kimondottan csak termékenység jelképekből, amit a leánygyermek honohálban lába közé szól, hogy ha elszúnyodik, nem elég serény, akkor a másik lején kikapja. Zövét teszi beállítani, na jó, ez is le van fejezve. Tehát mennyi jelképünk, mennyi üzenet. Na édeseim, én ezzel zárom, mert most telt le az időm. Én nagyon szépen köszönöm, hogy jöttek, hogy hazajöttek. Mert mi a Kárpát-hazában nem vagyunk idegenek, sem ott lennek, sem erre, úgy ahogy soroltam, itthon vagyunk, itthon is maradunk, ehhez erő kell, hit kell, lelkesedés kell, jövendőt kell tervezni, és ehhez sok gyermeket kéne demográfiálni. Na jó, egészséget maguknak, minden jó, járjanak szerencsével, békáztam, maguk el vannak intézve. Most a lényeg vége. Nem, Attila merte megpendíteni, én úgyis felhajtottam volna rajta. Tehát felnőtteknek, akinek munkaviszonya van 10 lejövelétig, aki nyugalmazott 5 lej, gyerekek hányan vannak, kevesen. 3-an vagytok, ti kimaradtok, nem fizettek. És akkor a nyugalmazottaknak 5 lej, felnőtteknek 10 lej. Attila ezt a felét elintézi, én ezért adom a bizonylatot. Jó utat, jó egészséget, jó Isten áldja meg magat!